down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for... Sziasztok! Hát ebben a videón bemutatom nektek, hogy hogyan konfiguráljátok a PS2 emulátort. Igen, jól hallottátok, PS2 emulátor is létezik. És akkor itt megnézzük. Erre rámegyünk szépen. És amint láthatjátok, itt most nekem ez be van loadolva minden. De akkor vegyük át a beállításokat. Nektek ki fogja dobni azt, hogy most új beállítás, stb. De én bemutatom nektek, hogy hogyan konfiguráljátok ezt. Tök egyszerűen. És akkor rámentek, hogy plugin beállítások. És akkor itt úgy kell legyen, hogy Nvidia GeForce 210. Most nekem egy ilyen videókártyám van. A fontos, hogy a videókártyán legyen. Akkor itt van egy Direct 3D 9. Itt használhatok DirectX 11-et, vagy hogy gondoljátok, valahogy tök mindegy miért használtok. A Direct 3D 9-re, hogyha rakjátok, sokkal egyszerűbb, nem fog annyit belagolni, mert DirectX 11-en úgy tudom nem olyan túl kompatibilis a dolog. Úgyhogy ezt ajánlom. És akkor ez itt legyen bepipálva, enable HV-hek, stb. Ezek így kell legyenek, olyan, mint látjátok. Amiután ez megvan, utána rámentek a GS központi beállítások, és amit láthatjátok, itt így kell legyen képkocka, korlátozás, kikapcsolás, stb. Ez be kell legyen pipálva. És amit láthatjátok, a sebességük meg ezek így kellenek legyenek. Csak bekapcsoló turbo eset és stb. Hát ez jó van így. És utána rámentek a játék hackek. Ez úgy más néven speed hack, hogy gyorsabbá rakjuk a játékot. Ez -2-ön kell legyen, és sokkal gyorsabbak a játékok, és ezek 3-an. Úgyhogy ez, hogyha így van, sokkal gyorsabb lesz a játék. Persze adott gépeknél, most például van nektek, hogy mondjam, egy gyengébb gépetek, akkor persze gondolom itt már csak rájöttek a dolgokra, hogy hogyan állítsátok be a saját gépeteknek. Én ezt a beállítást ajánlom, ez egy alapbeállítás, szóval ez elfogadható. Utána kéri nektek a hang, de azt szóval nem kell állítani semmit, az jól van a hang. Utána van az irányítók. Na most itt ez attól függ, hogy most kontrollerrel játszatok, vagy billentyűzettel. Én kontrollerrel szoktam játszani. Még az egy Xbox kontrollerrel, avval sokkal jobban ajánlott. Persze használhatok billentyűzetet is, mert ezt beállítottam, csak avval eléggé nehéz játszani, szóval inkább kontrollerrel ajánlom ezt a játékokat. Amúgy ez megvan, utána már csak kell nektek egy játék. És igen, le kell szedjek egy BIOS-t, ahogy látom. Mindegy, ezt gyorsan leszedem. Majd adom nektek is a linket, hogy honnan szedjétek le. Gyorsan le kell szedni egyet. Nem tudom, remélem itt ez jó lesz. Töltsed már. Na, még ma. Persze, reklám. De nem. Error. Köszönöm. BIOS. Jól van, jó lesz, jól van. Anyád reklám. És akkor kell nekünk egy ilyen, hogy PS2. Csak az hol van? PSX, ez lesz az? Gondolom én. Jól, akkor ez jó lesz, gondolom. Ezt kicsomagoljuk szépen egy akármilyen helyre. De várjatok, lehet, hogy ez nem az. Ja, igen, PS2 BIOS. Én meg rakok valami PSX-et, ami meg köze sincsen a dologhoz. Ez van sokkal jobb. Kicsomagoljuk akármilyen helyre.
tök mindegy. És akkor most... beindítom. Igen, kérje BIOS-t. Tallózás. Remélem még ma tallózza. Én nem tudom miért nem nyitja meg a... Szuper! Ez akkor kikapcsolom a Chrome-ot, mert csak belogoltatja az egészet, mert reklámok, stb. Na, menj már! Nem tudom miért lagolt így be. Na, még nem megnyitotta. Bementek, ahol letöltöttétek, nekem a D-be van a letöltés. Igen, mappa választás. Japán. Jó. Mindegy, jó van az. És akkor CD, DVD indítása. És amit láthatjátok, szépen indul. Ha jól dolgoztunk, így kell indulni nektek. És örülök, hogy azért... Jó, most itt nekem ez hogyan megcsinálva. Már nem emlékszem. Körrel kell, na jól van akkor. És amit láthatjátok, itt van a memóriakártya, stb. Eléggé gyors minden. Na, nyom meg a kört. Jó. Az most játékot azt most nem szedek le különképpen, mert az is még egy csomó idő. Maga a konfigurálás az így kell, majd a játéknak a linkjét, honnan szedjétek le a játékot, azt is megadom. Szóval ennyi lenne ez a videó is. Ha tetszett, adj egy lájkot, iratkozzál fel, és bármi kérdésed van, kommentben nyugodtan leírhatod. Köszönöm, végignéztél, sziasztok!